Isten áld meg a magyart. Jókedvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Balsors, akit régen tép. Hozz rejávig esztendőt. Megbűnhődte már a nép. A múltat, s jövendőt. Magyarnak lenni az Egyesült Államokban 2012-ben. Erre próbált választ kapni Hassó János filmrendező, aki januárban az Amerikai Egyesült Államokban forgatott. A dokumentumfilm Kazincbarcikán került bemutatásra, ahol a meghívott vendégeken és a film támogatóin kívül újságírók és televízió szakemberek is részt vettek az eseményen. A rendezvény kisebb ünnepi műsorral kezdődött. Vörösmarty Mihály, Gondolatok a könyvtárban. Részlet. És mégis fáradozni kell. Egy újabb szellem kezd felküzdeni, egy új irány tör át a lelkeken, a nyers fajokba tisztább érzeményt, s gyümölcsöző eszméket oltani, hogy végre egymást szívben átkarolják, s uralkodjék igazság. A film készítésének elsődleges célja volt a figyelemfelhívás a nemzeti öntudat fontosságára, és hogy újabb 1000 évünk csak úgy lehet, ha minden magyar szívében ott lesz és ott dobog a hazaszeretet érzése. Szeretnék először mindenkit köszönteni, aki eljött a mai sajtótájékoztatóra. Szeretném megköszönni Gere Tündének a nagyszerű előadását és vezérigazgató úrnak a köszöntőjét. És én igazából röviden szeretnék beszélni, hiszen nem szeretném az időt húzni, hanem majd a film után inkább, hogyha valakinek van bármilyen gondolata, vagy felvetése, vagy kérdés, inkább szerintem utána kellene esetleg beszélgetni. De szeretném megköszönni mindenképpen, akik segítették ezt a filmet, hogy létrejöjjön. A célja a filmnek, amiért én kimentem, hogy olyan gondolatokat halljanak meg egyébként. Többnyire mondjuk szeretném, a fiatalokhoz jutna el, de mindenki, aki megnézi majd, ami elkezd gondolkozni azon, hogy miért is vagyunk mi magyarok, és miért legyünk büszkék azért, hogy magyarok vagyunk. A filmbemutatón a szponzorok is részt vettek, akik abban bíznak, hogy hamarosan elkészül a film második része is. Nagy tetszést aratott a film, és a taps sem maradhatott el a végén. Mint média szakember, hogyan véleményezni a filmet? Magas színvonalú, nagyon profi módon elkészült film. Megszólalnak benne olyan emberek, akik az óhazából származtak el, és kint is karriert futottak be, de ugyanakkor egyszerű emberek, vállalkozók is megszólalnak, tehát széles az a réteg, akik a hazáról, a nemzeti öntudatról mondják el véleményüket. És mit szól hozzá, hogy ott valahogy jobban ragaszkodnak a hazához, a Magyarországhoz? Igen, hát ott elhangzott az egyik nyilatkozó, azt mondta, hogy mi 100%-os magyarok vagyunk, és ez egy rendkívül fontos gondolat, és ott egy idős úr, aki 56-os szabadságharcos volt, azt mondta, hogy a magyar földet nem szabad elkótyavetélni, és ő maga is hazatér rendszeres időközönként, és a magyar föld, tehát magyarul gondolkoznak, és számukra ez létkérdés, hogy megmaradjon a magyarságuk. Igen, és érdekes volt még az is benne, hogy tehát a gyerekeket is erre nevelik, akik kint születnek is. Talán a Los Angeles-i főkonzul is mondta, hogy meg egy idősebb úr, aki a Magyar Szabadságharcos Világszövetség elnöke, ő is azt mondta, hogy gyerekkorba kell elkezdeni a nevelést, mert később már nincs olyan hatása. Úgyhogy ebbe a szellembe, hogy otthon a házban azt mondta, magyarul beszélnek, és ez rendkívül sokat számít. A média szakemberek elismeréssel szóltak a filmről, és ők is bizakodva várják a film folytatását. Én azt láttam a filmben, hogy ahogy a Hassós elmondta az elején, hogy 16 órányi anyagból összevágni egy 30 percnyi filmet, az nagyon nagy feladat, és egy hihetetlen nagy munka. Én tudom, mert ha én nem is videó szerkesztéssel, de fotószerkesztéssel foglalkozom, és tudom, hogy nagyon nehéz összeszedni ilyen nagy anyagból egy ilyen
30 percet, hogy kerek legyen, és a fő mondani való benne legyen. Itt a mondani valónál maradjunk egy picit, tehát lejött ön szerint a nézőknek az üzenet? Hát akik itt voltunk, azoknak biztosan lejött minden, de ez a film, ez főleg, ahogyan említés is tesznek néhányan a filmben, amerikai magyarok, tehát Magyarországról elszámozott amerikai állampolgárok, hogy már csecsemő korban kellene úgymond az anyatejjel magukba szívni ezt a hazaszeretetet. Hát ha nem is onnan, de általános iskolát első osztályától kezdve el kellene egy ilyen típusú nevelést adni a gyerekeknek, hogy ne lézengenek, mint egy világpolgár a világban, hanem tudják, hogy hova kötődjenek. A filmben a beszélgetések tanúságként is szolgálhatnak, hiszen a nemzeti öntudat építésében a szülőknek is nagy a felelősségük. Én úgy gondolom, hogy már itt is elérte azt a célt, amit szerettem volna, hogy az amerikai magyarok, amit elmondanak ugye a beszélgetések során, azokon elkezdjenek gondolkozni az emberek, és gondolatok ébredjenek. Én szerintem ez itt is megtörtént most. A filmben tudatosan válogattad össze az embereket, vagy ez úgy spontán jött? Nem, igazából spontán jött egyébként, tehát többnyire az interneten sikerült ugye a riportalanyokra ráakadni, ugye csúnyán kifejezve, illetve egyeztetni, illetve New Yorkban volt egy kis segítségem a Rózsa Ákos operatőr szemében, aki végülis terelkedte egy kicsit az udamat. És itt elhangzott, tehát, hogy a magyarság tudat, a magyarság szeretet, tehát ezek szerint, a tapasztalatot szerint is, meg maga a film szerint is kint nagyobb az összetartás, mint itthon? Azt igazából ebbe azért nem tudok érdemben nyilatkozni, ugye, mert 21 néhány szemét végig szólaltattam meg. Náluk azt éreztem, hogy nagy az összefogás, de a legfontosabb szerintem az, hogy ezek a kint élő magyarok nagyon sokat tesznek a magyarságért. Kezdve a magyar házak, ami munkát ugye, és pártoló tagjaik munkát tesznek arra, hogy a magyarság tovább éljen, a magyar tudat tovább éljen. Nekem a legfőbb tanulság egyébként az, hogy soha nem gondoltam volna, hogy ennyire dolgoznak végül is nap mint nap azért, hogy ők magyarok, és tesznek a magyar kultúráért és egyéb szegmensért, illetve ami nagyon fontos, hogy aggódnak ugye az óhazáért is. Tehát ez nagyon megfogalmazódott, és ez nagyon jó érzés volt egyébként kint, hogy ugye megtehetnék azt, hogy mondjuk jó szó át amerikai emberé válnak, de ők nem. Ők továbbra is fontosnak tartják, illetve a gyerekeknek is átadják ezt a magyar tudatot, és én gratulálni szeretnék egyébként nekik, hogy akik ezért tesznek nap mint nap, hogy ezeket az áldozatokat meghozzák, és azt nagyon sajnálom viszont, hogy nem tudtam mindenhova elmenni, például a Miami és környékén nem tudtam sajnos eljutni, illetve Cleveland, Ohio környéken tudtam eljutni, hiszen ott is vártak riportra, de sajnos az idő rövidsége, illetve az anyagiak, tehát elég szűkös volt az anyagi tehát a pénzforrás arra, hogy ezt megcsinálja, azt a filmet, ezért csak reménykedem abban, hogy egy második rész keretében egyébként ott tudom folytatni ezt a úgymond kutató munkát, illetve ezeket a gondolatokat, tudásokat a filmen keresztül gyakorlatilag remélem megkapják itt a magyar emberek, ugye a médián keresztül, a televízión keresztül, illetve a rádión, újságon, és ami legfontosabb, hogy a diáktudás egyetemek keretében gyakorlatilag általános iskola és középiskolába is el fogunk jutni ezzel a filmmel, ahol gyakorlatilag tabuk nélkül és politikamentesen tudunk beszélni mondjuk a magyar nemzeti öntudatról, illetve egyéb témákról. És számos médiától kaptál már meghívást a filmmel kapcsolatosan. Most hova készülsz? Igen, valóban örömteli volt, hogy nemrégiben például a Magyar Televízióban voltam ugye stúdió vendég, illetve a Hír Televízió Palotta műsorában, ami ugye Magyarországon 2 olyan csatorna, amit nagyon sokan néznek, illetve a Dunavördön keresztül ugye láthatták az egész világon, és kaptam is egyébként az Egyesült Államokból is visszajelzést, hogy látták az anyagot, és hogy tetszett nekik, mármint a beszélgetés. Tehát célom az egyébként, hogy ha meghívnak, akkor mindenhova elmegyek, hiszen pontosan a lényeg, amit elmondtam, hogy minél több fórumon beszéljünk már ezekről a témákról, mert én úgy veszem észre, hogy még mindig tabu téma ez. Sajnos ugye sok-sok 10 éven keresztül nem lehetett erről, vagy nem beszéltek az embereknek, sőt ugye nem tanították az iskolában például nemzeti öntudat és egyéb kérdéseket, és fontos, hogy merjünk beszélni, és még egyszer hozzáteszem az egészséges nemzeti öntudatról például. Mert szerintem ez nagy probléma, hogy a sok generáció úgy nő föl, hogy nem érzi magáénak mondjuk az országot. A folytatásban mit tervezel? Ott kiket szeretnél megszólaltatni?
Mint ahogy említettem már, én szeretnék a második részben végülis Miami és térségébe eljutni, illetve Ohio-ba szeretnék eljutni, mert ott is várnak. Ez igazából azon múlik, hogy mondjuk tudok-e pályázatot nyerni hozzá, lesznek-e támogatók. Most már ugye letettem az asztalra végül is egy produkciót, amit azért családomnak szeretném megköszönni, hiszen a költségvetésnek ugye a nagyobb hányadát egyébként a családi kasszából teremtettük elő, illetve maga a Diák TV támogatta ugye ezt, hogy létrejöjjön, és szeretném megköszönni egyébként az ERV vezérigazgatójának, Ritter Gézának is, hiszen ő volt ennek a produkciónak a fő támogatója, de mindenképpen ugye, hogy létrejön egy ilyen produkció, sok-sok pénz kell hozzá, illetve szervezés is, de anélkül nem tudom sajnos megcsinálni. Pedig nagyon fontos lenne, és nem csak ott, hanem meglepődtem, hogy az interneten ugye már látták ugye Ausztráliába, és onnan írtak már magyarok, hogy de jó lenne, hogyha ők is elmondhatnák a véleményüket. Na most ez gyakorlatilag lehet egy sorozat, csak ehhez megfelelő pályázatokat kell végül is nyerni, és megfelelő támogatókat kell végül is megnyerni. Hogy igenis fontos az, hogyha erről beszélünk, és minél több emberhez eljut az, mert a morális válságban szerintem csak akkor tud fölemelkedni Magyarország, hogyha egy egészséges nemzetöntudat lesz minden emberben. És volt külföldi média támogatód is. Hát a legfőbb támogatóm az amerikai magyar hírújság volt, akik rendszeresen ugye beszámoltak a munkámról. Nekik szeretném megköszönni, és nagyon fontosnak tartom, és gratulálok nekik, hogy egyébként gyakorlatilag a magyar kultúrát és egyéb társadalmi dolgot széles körben terjesztik, és beszámolnak egyébként nagyon sok eseményről, illetve maga az én forgatásomról is, hiszen fontos, hogy eljusson a kint élő magyarokhoz az, hogy van egy ilyen törekvés, nem csak ez enyém egyébként, ha bárki ilyet tesz, és szeretném egyébként, hogyha gyakorlatilag ezzel a médiával még jobban együtt tudnék majd a jövőben dolgozni. A film rendezője fontosnak tartja, hogy készülnek olyan filmek, amiből meríthetnek, tanulhatnak a fiatalok. A filmben megszólaló Amerikában élő magyarok jó példát mutatnak nekünk, az óhazában élőknek, a nemzeti öntudatból, a hazaszeretetből. A riportalanyok kiválasztásában, valamint a film létrejöttében jelentős szerepet vállalt Gál Rita, az Amerikai Magyar Hírújság lapigazgatója, amely Amerikában az egyetlen magyar nyelvű médiaügynökség is egyben.